Sziasztok, biológikások, új medicinások és biológikusan gondolkozók. A következő kérdés, amire szeretnék itt válaszolni, ami időnként felmerül, ugye a kérdésből fakadóan olyanoktól, akik még nem ismerik jól a biológikát és nincsenek képbe a dolgokkal, az összefüggésekkel, hogy mi hogy működik. A kérdés a következő, hogy ha a rák nem betegség, akkor miért halnak bele annyian? Hát azért, mert nem oldják meg a konfliktusaikat, és olyan konfliktus tömeget halmoznak össze emberek évek alatt, hogy ha az megoldódik, akkor annak a megoldás utáni tüneteit sem élik túl. Van néhány olyan elváltozás, amely már a konfliktus aktív szakaszban problémát jelenthet, azonban, ami igazán veszélyes vagy nagyon kellemetlen tud lenni, az a konfliktus megoldás utáni, ahogy újabban szoktuk mondani, hogy a konfliktus utó szakaszban megjelenő tünetek. Tehát ez az egyik lehetőség, hogy túlságosan sokáig volt az illető konfliktusban, nagyon intenzíven élte meg, és biológiailag egy olyan konfliktus tömeget halmozott föl, amit gyakorlatilag elváltozás miatt nem lehet túlélni. De ez a ritkábbik eset, sőt azt kell mondjam, hogy ez talán a legritkább eset. Ami gyakoribb, hogy valaki belefut az élete során egy érzelmi drámába, beindul egy elváltozás, megjelennek a kellemetlen tünetek, azt félreértelmezik, félreértékelik, félrekezelik. Az illető nemhogy megnyugodna a dolgoknál, hogy megértett egy új dolgot, megtanult, és akkor legközelebb okosabb lesz, hanem még jobban elkezd félni, újabb félelmeket beindítanak, újabb félelmek beindulnak, új konfliktusok jönnek, az illető egyre jobban beforgatja magát konfliktusokba, egyre több elváltozása lesz, és végül komplikációba hal meg az illető. Tehát sajnos ez egy komoly dolog, ez a leggyakoribb halálok, hogy az emberek komplikációkba halnak bele. A komplikációknál elsősorban említeném az elváltozások komplikációit, tehát amikor két elváltozás vagy több elváltozás úgy zavarja meg egymást, hogy az már veszélyes lehet, illetve a különböző félrekezelések miatti komplikációk, amikor a szervezet próbálna regenerálódni, de mindig belepiszkálunk, belekutyulunk, és akkor nem sikerül neki helyre jönni. Mert ugye mérgezéstől még nem gyógyult meg senki. A másik kérdés, ami ilyenkor fölmerül, hogy amit én inkább fölhoznék, hogy ha ismerem a biológikát, akkor nem tudok belehalni egy elváltozásba. De már nem ettől függ. Attól függ, hogy összehozol komplikációt, vagy nem hozol össze komplikációt. Tehát attól, hogy valaki tudja, ismeri a biológikát, ez nem védi meg őt attól, hogy elszenvedjen érzelmi konfliktusokat. Mert egy dolog a biológika, meg egy dolog a hétköznapi élet, vagy a hétköznapi problémák, vagy a nem hétköznapi problémák. Tehát ez egész más dolog. Ugyanakkor, ha valaki tudatos, odafigyel ezekre, és lenne oka, hogy jól kiakadjon, magán kívül legyen, ahogy mifelénk mondják, habotokádjon, és így tovább, de nem teszi, mert nem engedi el a gyeplőt, mert nem engedi el a vadállatot magába, szoktam mondani, hanem uralkodik magán, nyugodt marad, és olyan dolgokat mondogat magának, hogy úgyis megoldódik, sose volt még, hogy nem oldódott meg, nem igaz? És még van sok ilyen jó mondás, ez nem elbagatelizálása a konfliktusnak, hanem a tudatos konfliktus intenzitás csökkentés. Na most, ha te ismered a biológikát, tudod, hogy belefutottál egy konfliktusba, és tudatosan nem idegesíted magadat rajta, amikor előjön, hogy megint kétségbe esek, hogy úristen, mi lesz, hogy lesz, akkor egyszerűen csak veszel egy nagy levegőt, és okosan azt mondod magadnak, hogy úgyis megoldom, hanem akkor az élet megoldja, vagy az idő megoldja. Sok okosság van erre, amit ilyenkor le tudjuk magunkat higasztani. Azt éred el vele, hogy ugyanannyi idő alatt az alacsonyabb konfliktus intenzitással sokkal kisebb elváltozás lesz. És a biológikával bizony azt el tudod érni, hogyha te tudatos vagy, akkor már nem lesznek komoly elváltozásaid, csip-csup elváltozásaid lesznek, mert nem tudsz minden problémát az életbe kiküszöbölni, bele fogsz futni konfliktusokba, ha nem drámázod túl a konfliktusokat, nem lesznek komoly elváltozásaid, és hogyha nem lesznek komoly elváltozásaid, nem bírsz összehozni komplikációt. Tehát ilyen értelemben, de ehhez azt kell mondjam, hogy valamennyire fel kell nőni, bele kell rázódni ebbe a biológikába, képbe kell lenni, hogy mi hogy működik, nem kell bevágnod szóról szóra a szervatlaszt, pedig az lenne a legjobb számodra, de nem kell bevágnod,
elég, hogyha fejből tudod a biológiai természettörvényeket, tudod, hogy milyen fajta szöveteink vannak, és tudod, hogy a szervatlaszban mit hol kell keresned. Mert előjön egy téma, mit tudom én, itt viszket, ott fáj, itt sajog, itt érzem, itt püffet, ott dagad, stb. Meg tudod nézni, ki tudod keresni, és rá tudsz jönni az összefüggésekre, mert ez a lényeg. Tehát mi biológikások nem arra appellálunk, hogy ó, nálunk van hogy szokták ezt mondani, nálunk van az etalon, és akkor majd én segítek neked megoldani a konfliktusaidat, meg majd konfliktus feloldás, meg konfliktus terápia, meg minden kutyafüle. Nem így működik. Ennek az az értelme, hogy te magad tudatossá váljál, uralkodjál magadon, figyeld meg a biológiai folyamataidat, és nem kell hinni benne, ilyen a biológia, majd meglátod, úgyis így működik, és akkor tudod menedzselni az elváltozásaidat, tudod menedzselni a hétköznapi dolgaidat. És nem feledkezel bele konfliktusokba, tehát nem gyűjtöd a konfliktus tömeget, nem hozol össze komplikációt, és így, de csak is így, nagyon sokat el tudsz érni, hogy a lehető legkevesebb elváltozásod legyen, a legkevésbé intenzívek legyenek, és ezek legkevésbé fájdalmasak legyenek ezek az elváltozások. Úgyhogy azt hiszem, hogy már ez is egy nagy dolog. Én nagyon nagy hasznát vettem.